Csilla műhelyemben torockói motívumokkal virágozok, különböző fabútorokra, lakáskiegészítőkre és ajándéktárgyakra. Ezekkel a motívumokkal férjem származása által ismerkedtem meg az erdélyi Torockón. Ezen a településen és a környékén ezeket a motívumokat több száz évig festették. Férjem unokatestvére Király Ferenc volt, aki összegyűjtötte a falubeli forrásokat, lerajzolta, megtanulta a motívumokat festeni, későbbiekben pedig saját kutatásaimmal egészítettem ki ezeket. Az alapvető készségeimet pedig a festéshez, az ecsetkezelési technikát, a színkeverést és a különböző technikákat pedig a származási családomból hozom. Édesapám dekoratőr műhelyében nőttem föl, ahol nagyon sok mindent elsajátítottam az évek folyamán. Festek hagyományos népi formavilágra, nagyon nagy szeretettel festem ezeket a tárgyakat, és ezeken a hagyományos szín- és motívumvilágot alkalmazom. Ugyanakkor festek klasszikusabb és modern formavilágra is. Ezeket sokszor én tervezem, én alakítom ki, és én tervezem meg rájuk a díszítést is. Célom, hogy megmutassam, hogy ezek a tárgyak ezzel a motívumvilággal hogyan alkalmazhatók mai lakberendezési kultúránkban, hogyan vihető be a mai terekbe. Fontos számomra a minőség, ezért folyamatosan zsűriztetem szakmailag a tárgyaimat, versenyeken mérettetem meg magamat, pályázatokon indulok. Fontos számomra még a hosszú életű tárgyalkotás, ezért asztalosokkal és más iparművészetkel is együttműködöm, és fontos számomra a harmónia. Harmónia a tárgynak a formájában, formavilágában, harmónia a díszítésnek, a mintának a megalkotásában, és a tárgynak a környezetbe illesztésében. Lakberendezőként abban segítek az embereknek, hogy a megfelelő tárgyat tudják kiválasztani, és ezeket harmonikusan illesszék be otthonjaikba. Ezért, amikor megkeres valaki, akkor szeretem, hogyha megismerhetem a környezetét a tárgynak, ahová be fog kerülni. Ezáltal megtervezhetem a díszítésnek a mienségét, a dinamikáját, a színvilágát. Hiszek abban, hogy egy kézzel festett tárgynak a hangulata, az igényes kivitelezés, az alkotónak a lelke, ami benne van a tárgyban, az pozitívan hat vissza a környezetére. Az alkotásban úgy érzem, hogy kiélhetem a kreativitásomat, a képzeletvilágomat, és amikor látom, hogy mindez megtestesül, és örömmel fogadják mindazt, amit csinálok, akkor az a legnagyobb öröm számomra.